Nem tudsz, valami jó buli. Traffic Light Party a KRM klubban. Szerda 24-én 10 órától. Akkor ott találkozunk. Hozd a haverjaidat is. Szia! Jöttek a Traffic Light Partyra? Igen. Hát hogy ne jönnék? Igen. Simán. Igen. Ki nem hagyná. Természetesen ott leszek. Már fogok menni, ja. Természetesen, biztos ott leszek. 100%. Leszek. Jó, megyek. Persze. Hol jövök? Milyen szín képvisel majd téged a bulin? Piros. Sárga. Sárga. Még nem vagy benne biztos? Nem. Még nem tudom. Szerintem akkor neked a sárga lenne a legmegfelelőbb, hogyha bizonytalan vagy. Bizonytalan vagyok még. Bizonytalan. Pirosat jelez, úgyhogy foglal. És hogyha zöldre vált? Vibration. Hopp, itt zölden világít a H betű. Jössz a Traffic Light Partyra? Igen. És milyen színű lesz a ruhád? Pirosba lennék. Igen. Tehát foglalt vagy? Igen. Ugye milyen jó ötlet ez a színes dolog? Hát, fantasztikus. Hogy meglát egy pasi, hogy de jó az a csaj, basszus pirosban van. Akkor megyek tovább. Hát akkor Nem zaklatnak feleslegesen. Hát mondjuk ez jó. Tudod mi ez a villanyrendőr? A forgalom irányító lámpa, tudod? Piros, sárga, zöld. Hát Pécsen így hívják. Jó hajad, várja. Jó lesz. Tudod mi ez a villanyrendőr? Rendőr, azt tudom mi. De a villanyrendőr. Azt nem tudom. Figyelj, a forgalom irányító lámpa. A piros az foglaltat jelent, a sárga az bizonytalan, a zöld meg szabad. Szabad a pálya, mindenben. A zöld. A zöld. Tehát akkor szabad vagy. Jöhetnek a csajok. Így bizonyám. Tehát akkor itt van Csaba, zöld, Mindegy. zöld Csaba, szabad a pálya lányok. Támadjátok be. Rózsaszín. Olyan nincs. Kék akkor. Kék nincs. Figyelj, tudod mi ez a Traffic Light Party? Ja, sárga. A Traffic Light Party sárga. A zöld akkor. Zöld leszel? Én is zöld vagyok, ugye? Ugye? Akkor te is zöld vagy? Igen. Akkor ti együtt is jöhetnétek. Akkor már egyből pirosba jöhettek. Pirosba. Hát hogyha már együtt jönnek. Szia Levi, jössz a Traffic Light Partyra? Persze, hogy megyek. Hallottál már ilyen bulikról amúgy? Hallottam azt. Téged milyen szín képvisel a bulin majd? Engem piros, sárga, zöld. Foglalt is vagy, bizonytalan is és szabad is. Mind a három. Mind a három. Hát, attól függ milyen csajjal találkozol, na? Attól. Na jó, köszönjük szépen. Szeretsz ide járni a klubba amúgy? Persze, mindig itt vagyok. Mindig nagyon jó a buli. Tényleg, imádok ide járni. KRF klubban. Igen, mindenki ott lesz.